Szervusztok gyerekek, üdvözlök mindenkit illő módon, Gubacsi út határútról indulunk helytelen vágányon a 2B villamosunkkal 2023. október 28-án. Egy kicsit szokás szerint megkésve a videó miatt. Egyébként most is kezdem a műszakot, ugye mivel szombat van. Én amúgy is másfél-két perccel később szoktam elindulni a hivatalos időnél, mivel mikor kijárt a csirtára a 2B, akkor is van itt tücsörgési idő a Gubacsin, tehát mindjárt itt az első megállóban le és felszállónk is van. Ugye ez az első és az összes többi egész a magyar aszfaltig feltételes megálló, tehát a zöld betű betűvel van megjelölve. Fönn a szakaszszigetelő. Timót utca következik, és itt is van le és felszállónk is, úgyhogy gyönyörűen megállunk itt a megállóban. Nem megy a felszállás a telefonnyomkorászás miatt. Illatos út következik, itt is van leszálló, nem tudom milyen nap ez gyerekek, itt végig szoktunk lendületből jönni. Csodálatos új esővédő bodega van, szerintem itt a nem messzi újonnan épült baloldali munkásszállónak a dolgozói építhették ezt önszorgalomból, nekem az a tippem. És akkor megint látom, hogy csámpás a kamera szokás szerint. Ezek szerint dől az ív a Gubacsi útnál, ahonnan indultunk, úgyhogy megint igazítok egyet rajta. Na most nem, még mindig. Vagy jó lesz, vagy nem, de most már így marad. Kén utca előtt lesz egy 30-as kereszttábla, sebességkorlátozás, úgyhogy szépen lelassítunk, mivel fizikailag nem vagyunk az úttestről elválasztva, úttesttől, bocsánat, ezért ránk is vonatkozik. Akkor meg közben igazgatom az ülést, mert sehogy nem kényelmes. Második oszlop fölött van itt egy szakaszszigetelő.
ezen mellettünk az autós forgalmat, itt jobbra hála Isten jól be lehet látni, mivel itt tereprendezést hajtottak végre nemrégiben, és így egészségesen kicsit magasabb sebességgel ki tudtuk hagyni a megállót, mint szokásos. Megy az irányjelző balra, fönn egy 25-ös lassújel, itt a kontraív második felére vonatkozik. Hentes utca, és akkor Márisa még. Ha még nem késő, akkor még odaérünk, mielőtt elindul az 51, ezúton kérek elnézést tőle, hogy kicsit itt elbénáztam a beköltözködést a fülkébe. Egyébként 2,5 perc a késés, tehát nem tragikus, de viszont az 51-aknak ki van adva, hogy várják meg a 2B-t, tehát jó van, kolléga telefonnyomkod boldogan, úgyhogy ezek szerint még nincs közel az indulási ideje. És akkor Koppány utca, Tesco megálló. Megriadt. Itt, amikor a keresztirányú gyalogos lámpa zöldje elkezd villogni, utána fogjuk a szabadot kapni, és akkor remélhetően elindul majd a kolléga is, hogy ne megint a szokásos állójármű történet legyen. Úgyis van, azért látjátok, módjával lendítettem meg csak a kocsit. Egyébként 30-al lehet itt elérni, azt már mondtam a következő jelzést. Ki is teszem az irányjelzőt jobbra, és az év előtti utolsó útszéli oszlopon ott van a 20-as tárcsa. Itt az év közepénél pedig volt egy zöld tárcsa, tehát kb. Ennél az ajtó alakú fehér foltnál a felüljáró oldalán, onnantól már lehet gyorsítani. Szakaszszigetelő, és akkor 10-es lassújel innentől kezdve. Megint csak irányjelző balra. Megjött a szabadjelzés, szűk 20-ig gyorsítok, és akkor az év meg a fékelőfeszítés lelassítja a villamost, mivel itt a
jobb oldali oszlopon már is láthattátok, ott volt az 5-ös, most meg a feloldó tárcsa. Ajtóirányválasztó balra, innentől egy darabig nagyjából váltott peronos utascserére számíthatunk, tehát ez középperonos, és a következő pedig megint szélső peronos lesz. Mester utca, Kendes Kálmán körül. És be is fejeződött az utascsere, még az ajtó is bezáródott, úgyhogy 15-ös az év, ugye a megálló tábla alatt volt kitáblázva. És gyakorlatilag egészen addig megyünk ezzel a 15 környéki sebességgel, míg a váltón is át nem haladunk, mivel ez is normál sebességű váltó már jó ideje. És itt a sárga fölfestés a betonaj közepén keresztbe, az mutatta, hogy lejöttünk a váltóról. És itt ez a kis Renault Clio bal oldalon, aki jobbra akar kanyarodni, keresztirány után ő fog szabadot kapni, és aztán jövünk majd mi. Én megállítok a jobbos tükrön, mert nem tetszik az állása. Most se tetszik, de egyel jobb. Látjátok, fordul a Clio, meg még aki közben ide állt mögé. És akkor mi meg megnézzük vizuálisan is a paravánfalon keresztül, meg az első ajtón keresztül, hogy további utolgyújtásos verebek nem érkeznek, akik elénk fordulnának, és csak utána indulunk el a megállóból. Itt egy A betű fönn, ez azt jelöli, hogy itt kell megállni, ha előttünk a megállóban villamos áll, hogy a fedezőjelzőt ne tiltsuk le fölöslegesen bizonytalanul hosszú időre. Szépen állítottam a váltót kitérőbe, és akkor a váltó csúcs előtt megállunk, irányjelző balra, és már átkapcsoltam bal oldalra ajtónyitást. Kapjuk a szabadot mindjárt, így is van. Már célszerű jól meglendülni az előkészítő jelzésre, mert egyrészt ugye messze van a váltó, meg a jelzés is rövid, tehát azért viszonylag időben érjünk oda. Most viszont gyorsan kéne ajtót zárni, úgyis van, mivel itt van a seggünkben a 24-es. Ugye ezt eredményezte, hogy még az itteni 1 perc kiegyenlítő időhöz képest is 2 perccel később értünk ide, úgyhogy illik
ilyenkor gyorsan kikotrolni a megállóból, hogy a mögöttünk lévő be tudjon állni, mivel nem kettős megálló. Fönn a szakaszszigetelő, és most gyorsan jöttem, mert benne voltam a harci lázba, meg nem arra figyeltem, úgyhogy azért kell itt most szinte megállni. Na csak lehessen. És mivel a 24-es a hátunk mögött van, így egyértelmű, hogy előttünk 23-as közlekedett, tehát nem kell váltót állítani. Megy az irányjelző jobbra, ajtóirányválasztó is jobbra áll már, mert átkapcsoltam, és hát itt sajnos szokás szerint nem fogjátok a jelzéseket látni, a velünk párhuzamosan érkező és elénk balra kanyarodó autósok után közvetlen kapjuk a szabadjelzést, kivéve hogyha szemből 24-es érkezik balról, mert akkor ő előbb kap egy kicsivel szabadjelzést, mint a jobbra kanyarodó irány. Integettem a volánbuszos kollégának, meg a másik nem tudom milyen kollégának. Itt már nem sok az utas, tehát gyönyörűen ezzel a 2 perccel durván végig is fogunk érni szerintem, és mivel hétvége van, bőven belefér a 10 perc végállomási tartózkodásba, itt egész az évig szabad a gazda, nincs sebességkorlátozás, a Sukanyarra lesz majd egy 25-ös tábla itt fönn a Keressodronyon. Szemből érkezik egy 2-es. Gyönyörű szép napos időnk van, csak ne sütne pont a pofámba, mert ilyenkor ugye már elég alacsonyan jár a nap, tehát gyakorlatilag a napellenzők se érnek ellene semmit. És szemből érkezik a nagyon fontos nosztalgia, gondolom a 26-24-es pályaszám. Úgy is van. És akkor itt picit gyorsítunk, mert továbbra is rossz a felső vezeték. Tehát ott kikapcsolunk a híd alatt. Emelt sebességű 30-as a kitérő, ha a feltételek adottak, de hát megint letiltott ez a istenverése Bakács utcai kutyás lámpa. Közben átkapcsolom jobbra az ajtóirányválasztót, és akkor innen már ebben az irányban csak szélső peronos megállók következnek, tehát minden megállóban jobbra kell ajtót nyitni. És akkor itt intenzív gyorsítással kell ilyenkor a
megállóba beájulni. Ivadékfurik van, úgyhogy nyitok egy központit, és egyből, hogy föl tudjanak lehető minél hamarabb kászálódni, és már jön is a szabadjelzés, remélem, hogy szemben a kolléganőnek is sikerül ajtót zárni, és akkor egyidejűleg kelünk át a kereszteződésen, hogy ne szédelegjenek az egyik villamos elése a varangyok. Gyönyörűen felújították jobb oldalt, ezt a sárga Kinizsi utcai kollégiumot. Ezt már figyelem egy jó ideje. Kontraív, vagyis az első ív végénél kint van egy 30-as lassújel. Itt követi egymást majd 3 térközjelző, ugye szabadjelzésükön kell közlekedni. Fönn szakaszszigetelő, előtte kikapcsolunk, és utána már csak ezzel a lendülettel nullába gurulunk a megálló irányába, és jó időben elkezdünk fékezni, hogy nehogy a sorsfintora megismételje magát, ugye. Néhány hónapja itt volt egy gyalogos gázolás vagy elsodrás, annak a felfestései láthatók még itt a járólapon, ami le van fektetve. Havas utca megint van keresztükör, azt még külön nem emeltem ki, de gyalogosok miatt is óvatosan kell közlekedni, nem csak a piroson forgolódó autósok miatt. És vált is a holdfényjelző, és érkezünk a március 15-e térre. Na most biztos szép lesz a budai oldal. És akkor ilyenkor ugye figyeljük a gyalogátkelő helyet, illetve szemben a viaduktot, hogy érkezik-e reális távolságon belül kolléga, akivel egyidejűleg kéne átkelnünk ezen a Sukanyaron, mert egyéb esetben ugye találkozási tilalom van itt érvényben, kivéve hogyha a két ív között középen találkoznak a villamosok, és ráadásul a szemből érkező járműnek van alkalomattán behaladási elsőbsége. Itt fönn a 35-ös, ugye az előbbi kontraív 2 éve, ugye az első 20-as volt, a második 15-ös. És akkor itt van a közös megállózás a
kollégával az úttestről történik meg az úttestre le- és felszállás. Kolléga már zárja az ajtót, tehát mi is neki kezdünk a folyamatnak, hogy miután elindul, azután kapcsolhatunk menetet, és mehetünk tovább a dolgunkra, és így őstőnek is álló jármű mellett kell elhaladni. Továbbra is ugye 35-ös a pálya, fönn a Keresztsodronyon egy 25-ös lassú jel bolondítja meg a történetet, illetve egy jelentős lejtő van itt, tehát azért is célszerű a táblánál megállni, mert biztonsági megálló, másrészt pedig ugye, hogyha legurulunk, itt nagyon közel van a érzékelő, amivel letiltjuk a fedezőjelzőt, hogy túl sokáig ne legyenek az autósok letiltva. Na most mi van, jó ember? Bealudt a szopó. Na. GLA 200D, arra van pénze, de pénze van, de esze nincs, úgy akartam mondani. Fönn egy 25-ös tárcsa. Egyébként van előrébb egy 30-as is, de azt sose szoktam mondani, mert annak nincs is semmi értelme itt, tehát említeni is fölösleges. Itt a baloldali oszlopon volt a 20-as, és akkor itt ismét egy hatalmas tömeg áll a megállóban, vagyis a fele megállóban, mert nem ér föl a toronyba, hogy hol áll meg a villamos. És akkor lassan elég is lesz. Úgy is van, mindenkinek sikerült. Ugye megtiszteltük a baloldali sínszálon a vágányhibát, idáig volt a 25, és itt szabad a gazda módjával lehet haladni. Most a jobb oldalon itt hegezgettek pár napja, nem valami jól sikerült. Lett ott egy jó nagy huppanó. Egyenes irányban 30-as a vágánykapcsolat, ha a feltételek adottak hozzá. És itt parkol a lámpás kereszteződésben megint egy ruppóbaszó, mert ez már teljesen általánossá vált itt. Ugye megy jobbra az irányjelző, év előtt volt először egy szakaszszigetelő, és utána a 15-ös lassú jel, mely a Kossuth tér teljes hosszára vonatkozik. Itt meg a robogós futárhülye gyereket lehet látni, nem tudom mi keresni valója. Van itt a sétálóövezetben motorral.
Kossuth Lajos tér, metróállomás. Hát ez nehéz szülés volt, akárki meglássa. Mint a Dunakorzon, láttátok? Tudomás se vesz róla, hogy egyáltalán itt bármi is közlekedne. És akkor ezt múltkor mondtam el először, most hagytuk el az Alkotmány utca kereszteződését. Innen szétfele két irányba lejt az úttest, tehát a Szalai utca felé is lejt, meg a Báthori utca felé is lejt, és az Alkotmány utcánál van kb. A legmagasabb pontja. Na hát így a végére beborult az idő, hogy nehogy végük szép legyen a felvétel, bár így se csúnya mondjuk. Országház látogatóközpont. Hát ez valami kriminális. Csúszásvédelem hangját hallottátok. Megpördült a kerék, nyilván ilyenkor egy kicsit vissza kell venni a menetáramot, és akkor helyreáll a rend. Aztán ha ez kevés, akkor homokszórással lehet még tovább javítani a tapadást. Ugye itt már svindli van, rég el kellett volna szédelegnie a kettesnek, mivel ugye 5 perces követésbe járnak a villamosok, de hát nem ért föl a toronyba, hogy elmúlt már az idő. Ugye minden viszonylat negyedóránként jár, 23-as 2D meg a 2-es, és akkor így 5 percenként vetésforgóban indulnak a Jászairól, mi pedig megérkeztünk. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, és ezt a videót is megnéztétek. További szép napot, sziasztok!